Trash Guru, I love it. Trash Guru, I share it. Ugye neked is megvan az az érzés, amikor hiányzik a jó öreg emberi érintkezés. Persze nem az a kedves fajta, hanem amikor egy alkoholszagú fogatlan idegen rád köhög, esetleg mikor a nyugdíjas nénik egymás haját tépik a jobb helyért. Akkor a sorban állós társasjátékot neked találtuk ki. Az egyetlen játék, ahol a szórakozás órákig tart, mert nem történik semmi. Igen, végre átélheted a bürokrácia és a kapitalizmus legnagyobb vívmányát, az órákon át tartó céltalan várakozást, miközben a műkörbös ügyintéző 5 percenként jár ki kávézni, cigizni, és minden pillantásával tudatja veled, hogy ő nem azért van ott, hogy neked jobb legyen, hanem azért, hogy minél jobban megnehezítse az életedet. Persze eközben a melletted várakozó karakterek biztosítják, hogy a sorban állás ideje alatt többször gondolkodj el az öngyilkosságon, mint egy heroin elvonó kúra közben. Most különleges 4 darab maszka, nyugdíjas, ideges anyuka, alkoholista figura, és még plusz egy nyugdíjas. Maszkra fel, harcolj a nyugdíjasokkal, mert ők mindig előtted érkeznek, de valahogy sosem végeznek időben. Ha véletlen mögét kerül egy 5 perc van újra előtted áll, senki sem érti, hogyan csinálják. Fő fegyverük az Én csak megkérdezek még valamit az ügyintézőtől, bogaram. és hopp, már 3-mal előrébb is van, mint te. Ideges anyuka, figyeld, ahogy minden második körben ügyeskedni próbál, miközben a gyereke már rég a kordonon hintázik. Ő az, aki minden percben felrobban, a gyerek rohangál, a táskája rácsapódik, és a hangja olyan, mint egy NATO riasztás. Ő nem egyszerűen sorban áll, ő a sorban támad. Kedvenc támadása a Nekem sietnem kell, mert a gyerek... és a mondat vége mindig más, de soha nem indokol. Az alkoholista figura, ő az, aki valójában nem is az ügyintézés miatt van ott, ő az, aki az élményért jött. Szájszaga erősebb, mint bármelyik bürokratikus akadály, és közben folyamatosan csak beszél. A tegnapi meccsről, a politikáról, vagy a szomszéd kutyájáról. Ő az egyetlen ember, aki a sorbanállást aktívan élvezi, mert mindenkit fogjul ejt a végtelen monológiaival. Ráadásként a dobozban most a nyugdíjas 2, az időn túli harcos. Ő az, aki a termoszban hozott teától marad életben, amit egész nap kortyolgat, mint valami szent főzetet. Túlélte a hiánygazdaságot, a 90-es éveket, és most téged fog túlélni a sorban. Kedvenc mondása? Én már itt állok reggel óta. Te csak délre értél oda, de már érzed, hogy vesztettél. A játékos csak próbál előrébb jutni, miközben a kordon mozdíthatatlan, a maszk szorít, és a szabályok senkinek sem világosak. Pont, mint az életben. Tartalom a dobozban, egy darab valósághű kordon, 4 gyönyörű frusztráló karaktermaszk és rengeteg kártya azokkal a dolgokkal, amiket sohasem fogsz időben elvégezni, a többiek miatt. Jogosítvány, lakcímbejelentés, útlevél vagy erkölcsi bizonyítvány, semmit sem fogsz időben elintézni. Mutasd meg a gyerekednek, mit jelent az, amikor azt mondod, apunak be kell ugrani elintézni az iratokat. Ne hagyd, hogy felnőjenek anélkül, hogy megtanulnák, a sorbanálás nem játék, kivéve most, amikor tényleg az. A méltán híres sorbanállós most limitált kiadásban is, szalagos kordonnal és covid-maszkos verzióban is elérhető. Capital Play, a szocializmus szelleme kapitalista csomagolásban, mert a felnőttek így is úgy is szokni fognak. Kedves barátaim, tisztelt hallgatóság, a mai előadásunk a lupinológia, a pentagramma és az Edwardianus testszőrzet válságát mutatja be, mert egy olyan filmet vizsgálunk, ahol a horror nem csak az átváltozásban rejlik, hanem a frizurákban, a brit akcentusban és abban, hogy a vérfarkas valójában egy feszengő gentleman, aki a teli holdnál szőrössé válik, nem érzelminek, hanem ténylegesen. Ez a film a londoni vérfarkas, a Werewolf of London 1935-ből, nem más rendezésében, mint Stuart Walker. A történet képlete a következő: botanikai küldetés plusz harapás egyenlő lupinológiai komplikáció. A történet középpontjában egy botanikus áll, aki Tibetben egy virág után kutat, amit csak teliholdkor lehet megtalálni, és persze egy vérfarkas harapja meg közben. Ez a világ első olyan esete, ahol a növénytan közvetlen kapcsolatban áll az éjszakai rémálmokkal. Tudományos képlete a következő: egzotikus növény szorozva brit akcentussal, plusz szörben burjánzó trauma egyenlő viktoriánus horror románc. A karakterek: szőrös doktor, ironikus kolléga és az értetlen feleség. Dr. Wilfrid Glendon a főhős, aki a teliholtól nem csak falkává, hanem morcosabbá is válik. Szőrben erős, érzelemben gyenge. Dr. Yogami egy rivális tudós, aki már szintén vérfarkas, csak elegánsabban. Lisa Glendon a feleség, akinek a legnagyobb dilemmája
dilemmája az, hogy most a férje szőrösebben, mint tegnap volt, vagy nem. Egy vérfarkas dráma, ahol a házasság válságát az is fokozza, hogy a férj titokban egy bundás ragadozó, de még így is kevesebb veszekedésük van, mint két operatőr között szokott lenni, akik ugyanahoz az állványhoz kaptak használati utasítást, csak más nyelven. A látványvilág, köd, árnyék és post-Edward kori szőrnövekedés, átváltozás, lépésről lépésre történik, egyre szőrösebbé válik, mintha egy fodrás sót látnánk, ahol a cél nem a frizura, hanem a homlokig érő szemöldök. Díszletek, klasszikus londoni sikátorok, ahol mindig van köd, és a sarkon túl mindig egy sikoly. Effektek, 1935-ös trükkök, vagyis félig árnyékban lévő arcok és sok drámai zene, plusz hunyorgás egyenlő jelenettel. Filozófiai kérdések, ha valaki vérfarkas, de közben még botanikus is, akkor vajon mit művelhet a házi kerttel? Miért van az, hogy a vérfarkas mindig öltönybe indul gyilkolni, és sosem tréningben? Lehet-e a teliholdra való érzékenységet homeopátiás virág eszenciával csökkenteni? Ha valaki vérfarkassá válik, attól még kötelességtudó marad az afternoon tea idején? Ez nem csak a farkasember mítosz korai darabja, hanem egy finom figyelmeztetés arra is, hogy ne menjünk virágot szedni Tibetbe teliholdkor, ha csak nem akarjuk extra testfelületen hordani a bajszot. Záró konklúzió, mit tanulhatunk ebből a filmből? A botanikai kutatás életveszélyes, különösen ha telihold van. A vérfarkas is lehet úriember, legalábbis az átváltozás előtt. A viktoriánus dráma még ijesztőbb, ha szőrrel borítjuk be. Ha egy virág tart életben, az nem romantika, az biológiai kényszer. Az igazi horror nem a szőr, hanem a társasági etikett megszegése. Kedves barátaim, köszönöm a figyelmet, találkozunk a következő előadáson. Thanks to you, we rise and shine with every view, each sacred sign. Subscribers growing, heart so true. This wild rise because of you. Life's weird plots and ninja flare. You hit that sub, you said you care. From VHS screens, we send our tears to all who watch across the years. Thank you.